Sziasztok! Az a dolgom, hogy megszakítsalak benneteket, miközben beszélgettek. Hogy megy? Hát egész jó. Köszönöm szépen. De egyébként ha akarod, én mesélek még neked valamit. Később. Ja, most nem szakítottad? Ezt elkérem onnan, köszönöm. Ezt elkérem onnan. Azt pedig tőled. Ha jól csináltátok, mindenkinek van valami kis értéke. A ti értéketek az nem voltam úgy. Ennyi. A barátnőm fordítva csinálja. Ő általában ezt az értéket eltünteti. De egyébként nem tűnik el, hanem csak itt van. De tudjátok, mit inkább ígyunk. Tudjátok, mi a különbség a bűvész és a mentalista között? Nem, de elmondhatod. Szerintem még nem. Na jó, tudjátok. A bűvész az, akinek nincsenek barátai, de nagyon sok ideje van. A mentalista is van. Valamikor szól, hogy állj. Állj. A bűvész megállítat, megnézeti veled a lapot, mutasd körbe. Vissza ide. Azt visszarakod, igen. És egy elképesztő, varázslatos mozdulattal a lap felugrik a tetejére. Nem, miért nem? Majdnem. Felugrik a második helyre. Sem. Rossz paklit vettem elő. Na jó, tudjátok mit? Mégis felugrik a tetejére. Tudod, tök gáz. A mentalista, ő előre tudta, hogy a választott napod nem lesz más. Ez már egy fokkal jobb. De az én egyik kedvencem Én már akartam menni hazat. a hipnotizőr. Ő rád néz, azt mondja, hogy tref 4, és nem csak az alja tetején látod a tref 4-et, az alján is a tref 4-et látod. Ahogy Az egész partnél. mindenhol. Isten, ide is mutatom. Nem. Oda is. De ez csak a kamu része volt egyébként, mert ha ezt a lapot elrakjuk, és csinálunk egyet, akkor mindegyik más lesz. Segítesz nekem? Most ki a tenyered? Oké. Vigyázz a piros autókkal, jó? De a piros kentővel nem kell. Mert az én kedvencem az a zsebtolvaj. A zsebtolvaj egy jó zsebtolvaj. Annélkül, hogy oda nézne, ki tudja venni azt a pénzt a kezedből, amit szeretne. Ami nem más, mint a trágyes várjál. De a kedvencem az az, hogy várom rá is. Láttátok mi? Azt is. Mi a fasz? Hát te se számítottál! Azt a... Megfoghatom? Hát az nem volt ebben rossz. Viszont nem volt! Mi fele? Kérdés, hogy adják szívesen nekünk. Srácok, ti szerettek tépni. Papírt. Egy kicsit tépni fogunk, jó? Magic. Ez még nem az volt. De tapsolni lehet. Nem kell a kamutaps. Tudom, amikor megeszted. Fogd meg. És tépd össze ekkora darabokra. Te is egy kicsit. Akkorákra. Hát ez ugye ma. Akkor letépd. Te adom. Mehet. Ne rám nézz. Dolgozz. A személyiségbeli különbségek megjelennek egyébként. Hát én Van, aki nagyon ilyen szép próbáltam. rendezettem, van, aki meg így. Nem baj, nem ítélkezem, csak... Majdnem egyforma, amúgy, amit érzem. Kicsit törgősebben, nem órabérben vagyunk. Kár. Na, jó, megjelent a személyiség. Káosz. Nálad még van egy, láttam, ne csaj. Kicsiket. Oké.
És ha meg vagy, tedd le ide. Pontosan a közepére. Szépnek kell lennie. Igen. De bazd meg, hát szép. Jó az. Jó lesz ez, tedd le. Nem lesz. Ha nem lesz jó, akkor az ne hívvel, aggódj. Ide volt arra? Oda jó lesz, köszi. Szóval, az előbb egy ilyen destruktív folyamatot hajtottunk végre, széttéptük ezt a valamit, és most az ellenkezőjét fogjuk csinálni. Mindenki segítségére szükségem van hozzá. Nyújtsátok ki a kezeteket. És gondoljatok valakire, akit nagyon szerettek. Ez lehetek én, egy barátotok, anyukátok, lehetek én. És eközben jöhetnek az újak. Oké. Túl sok varázs? Nagyon sok. Nézzétek meg a kezemet. Nincs nálam semmi, ugye? Igen. Nálunk sem. Nálatok sem? Oké. Jó. Kicsit vegyük össze, hogy mit csináltunk eddig. Volt egy hosszú mondat, azt szedépettük. Majd profi módon összegyújtad, és leraktuk ide középre. Oké? Ha jól csináltuk, akkor megkeresve a két végét, látod az önöket? Fog. A barátság erejével! Kéred? Kéred, jó. Most csak az ebédem. Még működő diéta lehet. Biztos, hogy most ilyen is. Ti jól vagytok? Oké. Tudjátok, mit csinálni? Varázsolunk. Ugye, hogyha rendesen felkészült volna a bűvész, akkor ezt nem így nézni ki, na mindegy. Te dohányzol? Ki dohányzik? Félig, meddig? Jó. Jó. Na basszus. Réka, szólj valahol, hogy állj. Állj. Oké. Ez lesz a telapod. Nézd meg, jegyezd meg. Sőt, Most te is megnéztem. írd is alá. Oké. Ez egy ilyen dohányzás preventív Akkor nagyon mutatvány jó lesz. lesz. Igen, csak hogy mulassunk rendesen. Oké. Ezt valahol berakjuk középen. Megkérek mindenkit, aki valaha dohányzott, vagy dohányzik, vagy fog, és fújjon rá egyet. Nekem köszönöm. Ti nem? Én egészséges élet. Én sem. Oké. Ti sem. Na. Ó, fontos. A választott lapra gondoltad közben? Én nagyon. Ja. Te nagyon? Én a civire. Ha jól csináltuk, és már pedig miért ne csináltuk volna jól? Akkor van egy darab. Úristen! És úgy átütött. Na nem áll. Ne. Én eskü nem dohányzok annyiskor. És ezt meg is tartottuk. Komolyan! Köszönöm szépen! Bátran is cigi. Bátor négy cigi. Csak picigi, de azt majd nézzük, hogy Szólj, hogy állj. Állj. Nézzétek meg, jegyezzétek meg. Meg vagyunk? Igen. Az előbb a mentalizmust vettük, ugye? Igen. A mentalista nem csak gondolatot tud olvasni, hanem a jövőbe lát. És
én előre tudtam, hogy mit fogsz választani. Nálam itt van egy papír, amin rajta van a telefon. Ami nem más, mint... De a hátulja az én nézem. Egyébként csak szórakozom veled, mert tudtam, hogy a Joker a tiéd. Annyit mondtam, hogy rajta lesz, ugye? Melyik volt ez? Melyik volt ez? A 10-es szívecske. A körtézes? Ez csak véletlen lehet. Rádió csendet kérek. Ez a lap, ez úgy kötődik hozzád, mert miért ne csinálna ilyet. És minden alkalommal, amikor te csettintesz egyet, fogja és felugrik a tetére. Tudom, ezt az előbb már láttátok, hogy ez már unalmas, nem volt, de próbálj meg még egyszer. De még nem segítettél, ugye? Lennél áldozat? Szívesen? Jó. Fogd meg ezt a 10-est. És tedd például a többi közé. Tegyem be. Aha. Erre nem mondok semmit. És ha jól csináltuk, egy csettintéssel lekerül az asztalra. Szóval, bent van középen, csettintesz egyet. Jaj! Enki! Írd alá! Mondok azt. Jó vagyunk? Jó, köszönöm szépen. Nem tudom vissza. Bekerül középre. Láthatjátok, sehol nem tartom, sehol nincs izé, bla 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 bla. De! Halleluja. Menőbb lett volna, hogyha az asztalra esik.